Szeretnél Belgiumba költözni, de nem találsz hasznos információkat a neten? Maradj itt és iratkozz fel, mert ez a videósorozat neked készül. Szia! Én Zéden vagyok, és ebben a videóban olyan hasznos információkat szedtem össze neked, amik segítenek a Belgiumba való beilleszkedésbe. Első és legfontosabb a lakhatás. Több applikációt és weboldalt is tudtok használni, ilyen például az Immoflam és az Immoweb. Ezen kívül több iroda is foglalkozik lakáskiadással, illetve a Tweedehandson és a Marketplace-en is tudtok nézegetni. Az utóbbi kettőn vegyesek a tapasztalatok, mivel rendkívül sok a csaló. Erről egy későbbi videóban fog bővebben beszélni. Ha megvan a lakás, a következő lépés a költözés. Amennyiben nem a földszintre költözöl, úgy valószínűleg szükséged lesz egy úgynevezett liftes autóra. Erre azért van szükség, mert a szerződések jelentős többsége tiltja, hogy a lépcsőházon keresztül nagyobb bútorokat szállíts. Ez eltérő lehet városonként, de általában 50 és 120 euróba kerül a liftes autóknak a bérlése óránként. Így egy 4 órás költözésnél ez már egy jelentős összeget is felemészthet. Így megéri ezzel is számolni, illetve előre tervezni. Tehát meg vagy beköltözéssel. A következő fontos lépés az a regisztráció. Ehhez be kell menned az adott városházára, illetve vinned kell magaddal egy érvényes személyigazolványt, vagy egy paszportot, 2-4 darab személyigazolványképet, illetve a lakásszerződésedet. Nagyon fontos, hogy a lakásszerződés megkötésétől 10 napod van arra, hogy jelentkezz a városházán, ennek elmulasztása akár 200 euróba is kerülhet. Így érdemes odafigyelni az időpontokra. Attól függően, hogy vállalkozóként, diákként vagy munkavállalóként érkezel az országba, különböző dokumentációkra lesz szükséged. Ezekről egy későbbi videóban tervezek bővebben beszélni. Ha meg vagy a regisztrációval, a városháza egy Annex 19 nevezetű dokumentumot fog kiállítani számodra. Ez a dokumentum tartalmazza, hogy elindítottad a folyamatot, valamint a regisztrációs számodat is. Ezzel a dokumentummal kell bemenned a biztosítóhoz, ahol életbiztosítást kell kötni, ugyanis enélkül nem kapsz tartózkodási engedélyt. A városháza szintúgy ki fog küldeni pár napon belül egy rendőrt, aki felmehet az ingatlanba, körülnézhet a saját személyes holmiait között is, valamint megnézheti, hogy kivel élsz ott együtt. Ez teljesen normális. Ahhoz, hogy a rendőr megtaláljon, köteles vagy kirakni a nevedet a postaládára, valamint a csengőhöz vagy a kaputelefonhoz. Ez nagyon fontos, ugyanis enélkül a rendőr nem akar vagy nem fog megtalálni. Így lassítja az egész folyamatot. Az Annex 19 egy 3-6 hónapig érvényes dokumentum, amiről jobb, hogyha egy képet is készítesz, ugyanis ez alatt az idő alatt köteles vagy magadnál tartani, amit többnyire a rendőrök elfogadnak képformájában is. A következő és egyben utolsó fejezetben a bankolásról, illetve a hasznos applikációkról lesz szó. Első a bankolás. Papíron az EU-ban minden IBAN egyenértékű, ám Belgiumban ez máshogy működik. Ugyanis a belga rendszerek a belga IBAN-ra vannak optimalizálva. Így a fizetésekhez, a családi pótlékokhoz, támogatásokhoz, az adóvisszatérítéshez, a TB-hez, a közüzemi számlákhoz mind-mind belga IBAN szükséges. Így fontos, hogy legyen egy belga bankszámlád. Több belga bank között tudsz válogatni, ilyen az ANG, KBC, a BNP Paribas és még sok más. Mivel a belga bankok általában 9-től délig vannak nyitva, valamint az újonnan érkezőknek a nyelv is problémát jelenthet, így a legegyszerűbb, ha online nyitsz egy bankszámlát. Következő fontos alkalmazás az ICMI. Ez az alkalmazás arra szolgál, hogy az online térben tud igazolni magad, amolyan digitális személyigazolvány. Ezt szinte az összes más applikáció és weboldal kéri. A következő fontos alkalmazás a mygov.be. Ez a belga állam hivatalos honlapja és applikációja. Innen adóügyeket tudsz intézni, lakcímváltozást bejelenteni, hivatalos dokumentumokat letölteni, például erkölcsi bizonyítványt vagy anyakönyvi kivonatot, bírságokat tudsz innen kifizetni, illetve értesítéseket is kapsz. Szintúgy elengedhetetlen alkalmazás a Doco. Ez az alkalmazás egy digitális postafiók, nem e-mail cím, ugyanakkor ide fogod megkapni a közüzemi számlákat, ha összekötöd az adott szervezettel, a biztosításodat, a banki leveleket, az adóértesítéseket.
Ez azért jó, mert a spamek között nem veszik el semmi, valamint az applikáció, ha engedélyezed, értesítéseket is küld. Érdemes még szót ejteni a biztosítási applikációkról is, ugyanis itt nyomon tudod követni az igazolásaidat, az orvosi költségeket és a visszatérítéseket is. Ilyen applikáció például a CM, a Partena és a Solidaris biztosítónak is van. Amiről még érdemes szót ejteni, az a tömegközlekedési applikációk. Itt azonban részlegekre vannak osztva, attól függően, hogy Wallon, Flamand vagy brüsszeli régióról beszélünk. Illetve a parkolásról is a 4411 applikáció gondoskodik. Az első videóban ennyiről szerettem volna beszélni. Kérlek, ha tetszett, és szeretnél még további ilyen tartalmakkal találkozni, iratkozz fel, üsd be a like gombot, és küld el annak, aki esetleg költözésen gondolkodik. Következő videóban találkozunk, sziasztok!